Sziasztok! Nézzétek, micsoda emelkedés mutat a Fear és Greed Index, ami 28 volt, még tegnap már 38. És sok minden lehet ennek az oka. Többek között az El Salvadori hír is, illetve az, hogy több fejlődő világbeli ország is jelezte, hogy gondolkodnak valami hasonlón. Tehát a dominó effektus az elindulhat, és igazából az El Salvadori dolog azért is nagy, mert ugye IMF-fel szemben, senkivel szemben sincs semmilyen ilyen blokád, vagy büntetés, vagy nincsenek kalácsba senkivel sem, ami azt jelenti, hogy ha mondjuk egy országból be akarnak importálni valamit, és azért bitcoinnal szeretnének vásárolni vagy fizetni, akkor ezt el kell fogadnia annak a banknak, amin keresztül megy ez a tranzakció. Ha nem, az gyakorlatilag háborús cselekménynek minősül diplomáciailag. Persze senki sem fog háborút indítani azért, mert nem fogadják el a bitcoin, de azért diplomáciailag nem biztos, hogy egy jó lépés lenne, és ezért is fontos az, hogy az első lépés megvan, a második lépés ugye az, hogy teljesen zöld energiával szeretnének bitcoint bányászni, illetve megteremteni ennek a feltételeit, remélhetőleg nem az állam fogja bányászni a bitcoint, illetve ezek a hírek hatására Elon megint szélkakasként átállását jelezte a bitcoin oldalára, ami szerint 50% a bányászott bitcoinnak a világon zöld lesz, akkor megint elfogadják a bitcoint, mint fizetőeszközt a Teslával kapcsolatban. Ez ugye nem érdekel senkit, de mindegy. Azért sokan figyelnek erre az úriemberre, és ez jó lehet. Illetve Michael Saylor, és nem tudom pontosan, hogy egy másfél milliárd dollár értékben szeretném ismét bitcoint vásárolni, azok után, hogy ugye jelezte, hogy szeretne 500 millió dollárt kölcsönt fölvenni, aminek a többszörösét ajánlották fel nekik különböző hedge fundok és egyéb intézmény vagy szervezetek, és megvette azt az 500 millió dollárnyi értékű bitcoint, és még másfél milliárdot szeretne, és ezt úgy csinálna, hogy eladja a MicroStrategy részvényeket, ADR, és ebből szeretne pénzt szerezni, úgyhogy nem semmi. Tehát a 97 ezer, azt hiszem, a bitcoinjaik száma, ezzel még azért egy jó pár tízezerre meg tudja dobni. Úgyhogy Michael Saylor tényleg all-in-t nyomat bitcoinból, és a cash azt teljesen átváltja, szerintem nulla közeli értékű a cash állománya, vagy csak annyi van, amennyi nagyon muszáj neki, hogy a cégét tudja megfelelően vezetni. Úgyhogy ezek nagyon jó hírek, és ez látszik is ebben az indexben, de nem sokára mondom, hogy mi az, amire figyelni érdemes. CBB index, ez már rég nem láttuk, 61, ez mint hogyha ment volna egy picit fel, mióta nem néztük. A többi az úgy hasonló értéken van. A dollárhoz képest nézzük a dolgokat, elég sok minden mínuszban van, ugye tegnap nagyon zöld volt, most egy kicsit piros, de ezek a napok váltakoznak. Ethereumhoz képest azért sok minden rosszabb volt teljesíteni, érdekes mondom, most a bitcoin is rosszabb volt teljesít, úgyhogy igen, itt látszik, hogy a bitcoin most, tehát ez az ide-oda váltogatások, ezek mennek, hogy egyszer az Ethereumot nyomják, egyszer a bitcoint. Naponta változik ez a trend. Kereskedni nem kereskedtem, úgyhogy a portfólium értéke az körülbelül ugyanannyi. A bitcoin az Ethereumhoz képest jóval rosszabb, mint ami volt.
Ugye tegnap előtt 7, majdnem 8%-a, most még egy 1,5%-a, meg mínusz 4-jel az Ethereumhoz képest, de nem baj, majd ez változni is fog. Ami jó hír az, hogy 1,7 trillió fölé mentünk megint, és a napi kereskedési volumen is úgy tűnik, hogy nő, úgyhogy ez látszik is azért a sok felfelévelő chartban. Bitcoin dominancia 45 környékén van, lement 45-re, fölment 46-ra, fölment, lement 45-re. Az 50 környékére fog szerintem szépen lassan fölkúszni, és akkor ugye elkezdődik a szokásos ciklus, hogy Bitcoin fut, nagy altok, kis altok, Bitcoin fut, Ethereum, nagy altok, kis altok, megint Bitcoin, és így tovább. A piaci kapitalizációja minden másnak, tehát az altoknak 885 milliárd lefelé ívelőben van, ugye a Bitcoin dominanciában ez látszódott is, hogy inkább oda mennek át a pénzek. Ethereum is csökkenő félben van, fölmentünk 300 milliárd fölé, aztán visszaestünk egy picit, de nem szignifikánsan. És akkor itt ez a chart, amire utaltam az elején, hogy annak ellenére, hogy az optimizmus kezd visszatérni a piacra, vigyázni kell. Ez nem mutatja más, mint a Bitcoin USA dollárnak a sortolását. És nézzük meg, hogy ez a nagy zöld, ez június 7-én készült, aztán készült egy még nőbb 9-én. Nézzük meg, hogy inkább ennél talán tudjuk látni jobban. Tehát 7-én mi volt? 7-én egy nagy esés volt, a sortolás az teljesen rendben van, és teljesen jogosnak tűnik. 8-án még lejjebb ment, elértük a 31.100-at, aztán visszapattantunk. De a 9-én, amikor azt a hatalmas nagy sortolási áratot láthatok az előző csárton, azt nem értem. Vagyis hát értem, mindjárt mondom, hogy mi. Tehát az árfolyam nő, mint állat, tehát csináltunk egy 16%-os növekedést, és mégis rettentő sokan elkezdtek shortolni. Miért is van ez? Hát bána barátaink megint akcióznak, tehát akkor shortolok én valamit, hogyha valamit sejtek, hogy valami be fog következni, és ugye így az előző napokban is, azért a hétvégén is gyakorlatilag a shortolások elkezdtek növekedni, pedig ugye az árfolyam, tehát itt volt egy olyan konszolidációs, tehát oldalazásos rész, mint ahol itt is látható, hogy oldalazott egy pár napon keresztül, majd megint emelkedett, és az emelkedés ellenére, hol van, a shortoknak a száma egyre nagyobb lett. Tehát ez egy érdekes dolog, és mikor shortol egy bálna, hogyha tudja, hogy le fog menni az árfolyam. És miért fog menni az árfolyam? Azért, mert tesznek róla, hogy lemenjen az árfolyam. És miért akarja, hogy lemenjen az árfolyam? Azért, mert most, amikor elkezd fölfelé menni a piac, akkor a longokat szépen kilövik, azon is nyernek, utána még lejjebb rakják a piacot, és a shortjaikkal is nyernek. Persze ezt csak akkor tudják megcsinálni, hogyha a piac úgy viselkedik, ahogy eddig viselkedett, és sok gyenge kéz van, akik nem merik megtartani a tokenjeiket, hanem eladják a kemény pénzen összegyűjtött bitcoinjaikat. Tehát, hogyha mindenki, de ez nem lesz így, mert mindenkihez nem jut el az információ, de mindenki azt mondaná, hogy én már bizony nem adom el 40 000 dollárnál alacsonyabb áron a
bitcoinom, akkor jól megszívják, mert akkor előbb-utóbb, ugye 40 ezer fölé megy az árfolyam, és szépen lassan likvidálódnak a pozícióik, vagy likvidálódnának a pozícióik, és azt a személyiséget, amit az elmúlt hetekben, hónapokban csináltak, szépen visszakapnák, és amit elcsóreszoltak a gyenge kezektől, azokat visszaszereznék, azok, akik bent maradtak a piacon, mert nem voltak hajlandók olcsón eladni a bitcoinjaikat. És 1400-1500 dollárra megközelítette az 50 napos és a 200 napos mozgó átlag egymást. Igazából ugye ezek az indikátorok elég úgynevezett lagging indikátoroknak hívják, ami azt jelenti, hogy időben eléggé eltolódva jelzik, hogy mi történt. Mert igazából, hogyha a múltat megnézzük, mire keresztezik egymás, addigra már általában megvolt az esés. Tehát valahol itt kellett volna, Tehát valahol itt kellett volna, meg itt kellett volna jeleznie, hogyha nem ilyen lagging indikátor lenne, hogy itt valami lefelé irányultság van, itt meg egy nagyobb lefelé irányultság. Úgyhogy ezt sokan nem is veszik figyelembe, és sokan nem is foglalkoznak ezekkel a mozgó átlagokkal. Vannak stratégiák, amikben lehet értelmesen használni, de inkább kisebb időintervallumokban, mint ilyen 50 meg 100 napos dolgokban. Viszont egyébként supportnak meg resistance-nek nagyon szépen lehet használni. Ahogy látjuk, itt is a 200-as az plafonként szerepel, és nem tudjuk áttörni már jó ideje. Próbálkozunk, aztán majd egyszer csak sikerül, akkor ugye az lesz a padló, a support, és akkor fölfelé fogunk mászni remélhetőleg. Tehát az elkövetkező 4-6-7 napban ezek össze fognak érni, és akkor történik valami. Hogy mi történik, azt a módból megnézhetjük, hogy mi történt bizonyos esetekben. Ugye amikor a zöld alá megy a pirosnak, itt ment alá a pirosnak, mi történt. Volt egy kis esés, aztán elkezdett emelkedni. Aztán a zöld alá ment a pirosnak, itt is. Itt is egy kis esés volt, aztán elkezdett emelkedni. Itt azért egy jelentős esés volt, és akkor egy idő után följebb ment, majd megint lement, tehát itt azért máshogy ez a 18-as dolog volt. Tehát ez nehéz a módból következtetni arra, hogy mi is fog történni. De mivel, ahogy mondtam már az előző videókban is, akkora a narratívája van ennek, annyira emlegeti az összes youtuber, hogy gyakorlatilag nem tudom elképzelni, hogy ha a keresztezés megtörténik, akkor ne kezdene el a félvilág pánikolni, és a világ végét jósolva mindenki veszettől eladni. De nem baj, majd szépen bevásárolunk akkor, akik eladják olcsón dolgaikat. Nézzük a rövidebb idő intervallumot, gyakorlatilag gyönyörűen tartjuk ezt az eddigi plafont, amiből ugye padló vagy support lett, a közelébe sem mentünk, gyakorlatilag ilyen 39.500 és 41.000 között az elmúlt 2-3 napban mászkálunk. Én azért gyanítom, hogy meg fogjuk tesztelni ezt a szintet, valamikor le fogunk jönni ide, tehát ilyen 37 000 és 38 000 közé, ez a minimum, ahova le fogunk menni, és hát attól függően, hogy mikor, például hogyha hétvégén lesz a keresztezése a két mozgó átlagnak, amikor ugye kevesebb a kereskedés, kevesebb pénzzel tudják a bálnák lejjebb vinni az árfolyamot, akkor azért még az elképzelhető, hogy akár a 30 ezes érték környékére is lemegyünk. Nézni kell,
meg kell gondolni, hogy mit csinálunk, hogy lejön ide, itt egy részt veszünk, aztán, hogyha lejjebb megy, akkor még szépen lépcsőzetesen bevásárolgatunk, vagy azt mondjuk, hogy kockázhatunk, aztán legfeljebb ebből a hullámból kimaradunk, és amikor visszateszteli ezt a szintet, és elmegy, elindul fölfelé, akkor legfeljebb majd 38 ezeren vásárolunk, hiszen az emelkedés, hogyha ez megvan, akkor valószínűleg 40-50 ezer dollárra szintre fogunk szépen lassan fölmenni, legfeljebb a kereskedési portfóliónkból csinálunk ideiglenesen hodl portfóliót, és 2-3-4 hét alatt érjen szépen a fölfelé ívelő, jóval profitábilisabb rész, mint hogyha arra várnánk, hogy esik, aztán sose következik ez be. Ezt most még nem. Ethereumnak sok dolgot nem csinál, ő is ebbe a mekkora, hát ilyen 14-15%-os sávban mozog, gyűjti az erőt, tehát abszolút akkumulációs időszakban van ő is, most már azért egy pár napja, egy hete, vagy hogyha ezt is veszük, ez is annak számíthat. Ugye szépen lassan majd kilő. Aztán a kedvencem a Matic. Én azért eléggé reménykedem abba, hogy ezt a szintet, ezt a 1.35-1.40-es szintet megnézzük. Egy kicsit alá beraktam vételt, mondjuk annyira nem kicsi, 1.21-5-re beraktam vételt. Aztán majd meglátjuk, hogy lemegy addig, vagy nem. Ha nem megy le addig, akkor majd amikor itt vissza igazolja, akkor mondjuk 1.40 körül megveszem el. Nincs kétségem a felől, hogy jól fog teljesíteni a Matic a közeljövőben. Legfeljebb kevesebbet kereskedik az ember, amivel nincsen különösebb probléma. És miért is nincs igazából ebből különösebb probléma? Ugye Sheldon taktikájának az alapját az jelzi, hogy amikor a trend megváltozik, a trend változás áttörése utáni visszaigazolás vagy visszatesztelés az, ami indikálja neki a vásárlást. Tehát gyakorlatilag, hogyha azt vesszük, hogy ugye itt a Wyckoffnak az akkumulációs időszakát, hogyha megnézzük, csinálunk egy trendvonalat, gyönyörű szépen áttörte, visszaigazolta, bevásároltál itt, amikor a visszaigazolás megvolt, és megpróbáltál valahol a csúcs környékén kiszállni 60-70%-os hasznot realizálva ezzel. Oké, majdnem egy hónapig tartott ez a fázis. Azért, hogyha havonta csinálsz 60-70%-ot, azt hiszem, hogy az bárki bármikor láthatatlanba aláír és örül neki. Aztán a következőnél itt a visszatesztelés annyira nem történt meg, viszont valamelyest közelébe került, tehát beszállsz valahol itt, kiszállsz valahol ott, 4-5 nap alatt 15%-ot lehet csinálni, és akkor vársz megint egy pár napot, hetet arra, hogy újra beszálljál, vagy pedig nézed a trendvonalakat és ezeket a hullámokat, amik vannak, és ezeket a hullámokat próbálod meg meglovagolni. Az is egyfajta módszer, hiszen nagyon szépen leírja ezeket a ciklusokat. De hogyha nem akarsz azzal csinálni, akkor vársz megint egy 2-3 hetet, megvárod, még átüti, itt a visszaigazolás, megint csinálsz egy 10-15%-os, 12%-os hasznot. És akkor így megy tovább ez a dolog. Úgyhogy szinte teljesen mindegy, hogy mikor szállsz be, hogyha a trendváltozás után szállsz be, akkor ugye egyfajta parabolikus pályát ír le a tokened, vagy a token, és abból biztosan profitot csinálsz. Persze nem a tetején akar veszegetet ki, hanem ahogy megy fel a csúcsra, kiveszegetsz, és amikor visszaesik, akkor a visszaesés után, amikor megint elkezd fölfelé menni, akkor megint kezdesz beszállni.
akkor megy följebb, még nagyobb pályán megy, akkor megint a csúcs környékén megpróbálod kiveszegetni a profitodat. Tehát mindig vegyél ki inkább, legyen 5% kivett nyereséged, mint bent hagyott 150% nyereséged, ami utána, hogyha leesik az árfolyam, akkor kiesél belőle, és nem tud realizálni. Szóval még egy fontos dolog van, amiről akarok beszélni, amit Kryptomellen most mondott el. A Terra Luna, ugye ez az egyik kedvenc tokenem, amivel keresgettem, és azt mondja, hogy van ez a Terra Station nevezetű dolog, ezt most én letöltöttem a számítógépemre, de van böngészős verziója is, bár én inkább azt mondja, hogy mindenki töltse, nem? Gyakorlatilag itt lehet stékelgetni Lunát, és ez azért jó, mert ha lekötsz Lunát, akkor az újonnan induló tokenekből kapsz airdropot, tehát ingyen kapsz valamekkora mennyiséget. És vannak azért komoly tokenek, amikből kaphatsz, és azt mondja, hogy szignifikáns mennyiséget kapsz. Most ugye ő teljesen más ligába játszik, mint én mondjuk, és valószínűleg azért, mert sok Lunát köt le, és ezért kap nagy mennyiséget. De nem is ez a lényeg. A lényeg az, hogy úgy, ahogy a Daisy Launchpad-en lesz, egyszer lekötöd a tokent, és a minden egyes projekt, ami indul, abból valamennyi részesedést kapsz, és azokból a tokenekből, amiket ingyen kapsz, azokból fogsz tudni szépen pénzeket keresni, és azt mondja a Kryptomellen, hogy ő ezáltal jóval nagyobb összegeket keresett, mint hogyha kereskedett volna össze-vissza. Úgyhogy ez egy új dolog, ezt még én is tanulom, vennem kell egy kis Lunát, és lekötni, aztán meglátom, hogy egy pár hét alatt mi az, amit realizált, mondjuk $100-200-ra majd beszállok ide, szerintem, és akkor majd jövök nektek, és a tapasztalataimat elmondom, hogy érdemes-e, hogyan, merre, meddig kell ezeket a dolgokat csinálni. Jó? Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!